Az, hogy ő ennyire népszerű és ennyire szeretett lény, az inkább abból adódik, amit csinál, amiről beszéltünk, amiben ott van mindenütt és szervez. Sajnos a festészet, valljuk be, kevesebb embert érdekel, kevesebb embert köt le, és épp ezért tesz nagyon jót nem csak az ő saját festészetének az egyénisége, hanem a magyar festészetnek, úgymond a magyar művészetnek is, hogy ő egy ilyen jó szócső. Azért jó például az arcábrázolása, akár profil, akár nem, akár szemből, vagy bárhogyan, vagy esetleg testtel együtt, mert rendkívül sejtelmesek és nem konkrétak. Tehát nagyon jól engedi asszociálni a nézőt bármire, tehát szabad teret enged esetleges fantáziának is, a nézőnek, hogy ő gondoljon még valamit erről a műről. Valahol nem tud az ember kibújni a bőréből, tehát hogy ugyanaz az ember fest vagy rajzol, csinál szobrot vagy zenél, akkor annak lesz köze egymáshoz, ez biztos. Én úgy érzem, és ezért jó érzés a Szurcsik Józsinak is a munkáit így visszalapozni, időben visszamenni. 90-es évekből, amit csinált, és itt most is volt, hogy elővesz, és akkor hirtelen az, amikor a hivatalnokok egy ilyen nagy karddal át vannak szúrva, és ilyen lapok. Olyan lapok, mint amikor a ruhatárban ezek a fogasokon a lógó szerencsétlenek is az át, akkor ez bocsánat, és épp nem ismerem mondani, hogy én mire gondolok. És ugye itt van az, hogy a munka más sugal, mint a 80-as években, vagy a 90-es években. Most élünk ebben az időben, időszakban, amiben vagyunk, a művész dolga az, hogy alkosson. Mondjon igazat, tegye oda a saját igazát, de szerepeljen, legyen ott. Ott van a művészet, ott van az a nyelvezet, olyan lehetőséget ad, ami oda-vissza engedi ezt a kvázi kommunikációt az alkotó és a befogadó között, közben pedig ott van ez a művészet.